Az általad kimondott szavak meghatározzák azt, ahogyan élsz. Ha kimondod Isten ígéreteit, azzal az ő elképesztő áldásait vonhatod magadra. 9. napi ígéret. Sámuel barátom mindig is arról álmodott, hogy saját vállalkozást indít. Évről évre hűséges volt a munkaadójához, mindig jót tett valakivel, nem csupán bátorította az embereket, hanem meg is szerelt dolgokat a házukban, vagy kivitte őket a repülőtérre. Adakozó szellem lakik benne. Egyszer egy másik barátja meghívta vacsorára. Sámuel azt hitte, hogy csak a régi szép időket fogják felemlegetni, ám a barátja üzleti javaslattal állt elő. Már volt egy nagyon sikeres vállalkozása, de valami újat is el akart kezdeni. Sámuel azt hitte, a tanácsát akarja kérni, vagy talán bátorítást. A barát ehelyett azt mondta, nem csak ennyiről van szó. Azt akarom, hogy az üzlettársam legyél, és fele-fele arányban osztozzunk. Sámuel barátommal madarat lehetett volna fogadni. Szívesen megtenném, de nem rendelkezem olyan anyagi alapokkal, mint te, mondta. Nem tudok 50%-ot befektetni. Emiatt ne fájjon a fejed. Nincs szükségem tőled tőkére, mondta az üzletember. Az a része rendben van. Csak meg akarlak áldani, mert te mindig olyan jó voltál hozzám. Sámuel most egy gyarapodó vállalkozás tulajdonosa. Álma valóra vált. Mi volt ez? Életében érkezett a jó indulat ideje, amelyet Isten már jó előre elkészített a számára. Az ölébe pottyant egy vállalkozás. Isten ugyanígy bámulatos dolgokat tartogat a jövőben a te számodra is. Szélesebbre tárja előtted az ajtaját, mint ahogy lehetségesnek gondoltad. Képzeletedet felülmúló lehetőséget hozhat az utadba. Talán azt gondolod, ennél többre nem vagy képes, vagy hogy az álmaid soha nem válnak valóra, a házad soha nem lesz kifizetve, és semmit sem hagysz majd a gyerekeidre. De nem tudod, mit mondott ki veled kapcsolatban Isten? Nem tudod, milyen hihetetlen dolgokat készített el neked. Isten megjutalmazza azokat, akik keresik őt. Ha te hűséges vagy, ha szolgálod, Isten azt mondja, a fizetség már úton van. Hamarosan felszabadítja jó indulatát, amelyet már elkészített a számodra. Istennek ehhez csak annyit kell tennie, hogy szól egy személynek, és az egész életed jobbra fordul. Itt szeretném nektek megjegyezni, hogy az Isten szót helyettesítheted a szeretettel, vagy helyettesítheted az élettel, hiszen ez egy és ugyanaz. 9. napi kihirdetés. Kihirdetem, hogy váratlan áldásoknak nézek elébe. Az, épp hogy elég szintjéről el fogok jutni oda, hogy az elégnél is többen rendelkezem. Isten természetfeletti ajtókat nyit meg előttem. Beszélni fog rólam a megfelelő embereknek. Meglátom az Efézus 3:20 megvalósulását. A rendkívülien túláradó és mindent felülmúló jó indulatot és növekedést az életemben. Ez az én megvallásom.